Sziasztok! Nemrégiben az Attival volt egy kisebb vízi balesetünk. Mind a kettőnk mentőmellénye megfelelően működött, kioldottak és felfújták magukat, viszont ezután jött az igény, hogy akkor ki kéne cserélni ezeket a széndioxid patronokat. De akkor szembesültünk vele, hogy a YouTube-on nem találtunk magyar nyelvű bemutató videót, így aztán adja magát a helyzet, hogy akkor készítsük el ezt mi. Én Rózsa Arnold vagyok, ez pedig a Dimag Fishing következő része. Tehát a mai videó arról fog szólni, hogy hogyan kell ezekben a mellényekben kicserélni a széndioxid patront. A baleset maga pedig úgy történt, hogy túl közel sodródtunk egy dunai záráshoz, az gyakorlatilag beszippantott bennünket. Egy pillanatra víz alá nyomott, a csónakba teljesen bezúdult a víz, az Atti kiesett a csónakból, és az ő mellénye kifejezetten jó szolgálatot tett. Én bent bírtam maradni a csónakba, de az én mellényem is kinyílt. Aztán visszabírt az Atti mászni a csónakba, amely ugye nem süllyedt el, mivel hogy gumicsónakban voltunk szerencsére, tehát egy bármilyen más csónak az valószínűleg elsüllyedt volna. Úgyhogy megúsztuk a sztorit, mindösszesen egy-egy horgászbot veszett oda, bár az így is körülbelül fejenként 300 euró kárt jelent, de szerencsésen megúsztuk a történetet. Így néznek ki a felfújódott mellények. Mind a kettő mellényen van egy ilyen kis csövecske, amely arra szolgál, hogyha hosszú ideig kényszerülünk a vízben lebegni, akkor ha esetleg egy kicsit megereszten a mellény, akkor ezen keresztül fel tudjuk fújni. És ebben a csőben van egy ilyen kis szelep, amelyet lenyomva tudjuk leereszteni a mellényeket. Ez egyébként két különböző rendszer. Az Attié az úgynevezett HR, azaz Halki Rubber System, míg az enyém az UML, azaz United Modular System. Ez egyébként működési elvében nagyon hasonló mind a kettő, viszont egy kicsit más a technikai megoldás rajta. Tehát az első lépés, hogy le kell ereszteni a mellényeket, a lehető legjobban kipréselni belőlük a levegőt. A pót széndioxid patronokat érdemes kitben vásárolni, hiszen így minden apró kis kiegészítő benne lesz, amelyre szükségünk lesz, és nem kell ezeket külön megvásárolni. Itt van ugye a két különböző kit, úgyhogy akkor kezdjük elsőként a Halki Rubber Systemmel. Tehát így néz ki maga a rendszer. Elsőként el kell távolítani belőle a használt patront. Így. Majd ezt az alsó részt kell lecsavarni. És ahogy csavarom le, lehet látni, hogy húzódik vissza a helyére a manuális kioldó, mert egyébként ezeket a mellényeket manuálisan is lehet aktiválni, hogyha véletlenül nem működne az automata rendszer. Itt van benne a sótabletta. Ugye ez amikor kiold, amikor itt a sótabletta körülött egy picit megolvad, akkor ez a kis pöcök fölbír ide csúszni, és ez fogja aktiválni nekünk a rendszert. Illetve, ha ez nem történne meg, akkor ennek a kis karnak a lehúzásával ezt manuálisan is lehet aktiválni. És ugye itt lehet látni, hogy ha lehúzom ezt a kis kart, akkor kicsúszik az a kis tű, amely kilyukassza a széndioxid patront, amely felfújja a mellényt. Tehát a kitben található egy új patron. Ezen a részen lyukassza ki az a kis tű, amit az előbb mutattam, illetve található egy biztonsági kapocs, amely azt akadályozza meg, hogy kis erő hatására is ezt a manuális aktivizáló részét meg lehessen húzni, illetve itt van az új sótabletta. Hát itt a régi, itt az új. Ez egyébként pillanatok alatt 1-2 másodperc alatt kiold, ha a vizet kap. Ezt ugye az aljába kell beletenni, mégpedig úgy, hogy lefelé mutasson ez a fehér része. Ezt ide becsúsztatom, és gyakorlatilag feltekerem ezt a részt. Teljesen. Jó, megszorult. És itt lehet látni, hogy lecsúszott lenyomta ezt a kis részt, és itt van ez a zöld jelzés. Ekkor van aktív állapotban a sótabletta. Következő, amit meg kell tennünk, az a biztonsági kis pöcöknek a beiktatása, amelyet egész egyszerűen csak a megfelelő pontokra
behelyezünk, és itt van 4 kis pöcök, aminek be kell kattannia, így, és gyakorlatilag készen is van a rendszer, bár itt még ez talán nem kattan be, na így jó. Tehát az azt jelenti, hogy ha itt van ez a kis zöld pöcök, illetve itt van a zöld jelzés, akkor aktív a rendszerünk, és ilyenkor a tű az lent van, és élesen várja a bevetést, amely reméljük, hogy nem jön el soha. És akkor, ja igen, ez ugye a régi patron, és itt van az új patron, ezt pedig be kell csavarni, teljesen ütközésig, ameddig csak lehet. Így, megszorult, és gyakorlatilag kész az aktív rendszer. Elsőre bonyolultabbnak tűnt, de így utólag már, hogy rájöttem, hogy működik, elég egyszerű. Most már be lehet csomagolni, itt a külső védőrészbe. Itt arra kell ügyelni, hogy semmiféleképpen nem szabad így görgetve csomagolni, hanem minden esetben hajtogatni kell, tehát így valahogy összehajtogatni, és akkor így szépen föl fog bírni fújódni. Így néz ki a bevetésre kész becsomagolt mellény. Itt még arra kell ügyelni, hogy az alján ez a rész itt mindenféleképpen kilátszódjon, hogy vizet bírjon kapni és azonnal tudjon oldódni, illetve hogy kilátszódjon ez a kis bütyök, amit meghúzva aktivizálni tudjuk manuálisan a mellényt, de ezt sem érdemes túl hosszúra hagyni, mert akkor meg könnyen beakad bárhova és magától aktivizálódik. És ugye ez itt tépőzárral lehet becsukni, vagy bezárni, amelyet a felfújódó mellény ezt könnyen kibír nyitni. És akkor most következzen az UML rendszer, amely egyébként nagyon hasonló. Tehát elsőként itt is eltávolítom a széndioxid patront, a használtat. Itt van még egy ilyen külön rögzítés, egy ilyen gumigyűrű. Itt van a használt patron. Itt pedig ugye az új patron, illetve itt a teljes kupakot kell kicserélni, nem kell külön a sótablettát berakni a régi kupakba. És itt is szintén itt van a kis biztonsági kapocs. Tehát a következő lépésként letekerem ezt a kupakrészt. Így működik a dolog. Amikor ez benyomódik, akkor kijön a tű. Úgy. És akkor itt is elsőként feltekerem az új kupakot. Ugye itt látszódik, hogy amíg ez itt zöld, addig aktív a rendszer, amikor pedig már aktiválódott, akkor így néz ki. Így. Majd ezután következik ez a kis biztonsági pöcök. Így. Bekattant. És így lehet látni, hogy amikor ez a rész itt zöld, illetve ez is zöld, akkor aktív a rendszer. És akkor most már csak az új széndioxid patront be kell csavarni. Ugye ott most a tű az nincs kint. Szépen betekerem. Jó erősen meghúzom. Azért nem izomból, de ütközésig lent kell lennie. És akkor még felkerül a kis gumigyűrű, amely egy kicsit még stabilizálja ezt a patront. Így, itt van neki egy ilyen vájat. És gyakorlatilag kész. És a mellény összecsomagolásánál pedig ugyanaz a lényeg, hogy nem körbe tekerjük, hanem szépen hajtogassuk egymásra. Elkészült mindkét mellény, és hát az enyémnek az összecsomagolásánál is ügyeltem arra, hogy könnyen víz bírjon kapni a sótabletta, illetve hogy rövid zsinóron lógjon ki ez a kis bütyök, amivel aktiválni lehet. Ez a videó nem egy szponzorált tartalom volt, hiszen a HR és az UML olyan standard rendszerek, amelyet számtalan gyártó használ a mellényeiben. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, ha szeretnétek további hasonló tartalmakat látni, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!